Kérlek Istennek az az ígéje, amelynek alapján az én szavát szeretném mostan hirdetni. Írva található a Máté evangélium a 6. részében, a 12., 14., 15. versben a következőképpen. Jézus azt mondja, ti azért így imádkozzatok. Bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. Mert ha megbocsátjátok az embereknek az ő vétkeiket, megbocsát néktek is a ti mennyei atyátok. Ha pedig meg nem bocsátjátok az embereknek az ő vétkeiket, a ti mennyei atyátok sem bocsátja meg a ti vétkeiteket. Eddig azt nem tényleg. Kedves testvéreim, azt hiszem nem túlozok, hogyha azt mondom, hogy ami Urunktól tanult imádságnak, amit mostan felolvastam az ígéből, alapígéből, hogy tudnélik, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. Kimondhatatlanul nagy dolog az, amikor valaki ezt igazán őszinte szívvel így tudja elmondani, hogy bocsásd meg, Uram, az én vétkeimet, miképpen én is megbocsátok az ellenem vétkezőknek. Szeretném fölhívni a figyelmeteket arra, hogy nem valami kegyes beszéd ez, és nem az emberi vallásosságnak a gyümölcse, nem valami emberi vallásosságbeli teljesítmény, vagy kifejezéshez, vagy valami tapasztalatnak a kifejezése. Jézus adja ezt az imádságot a számunkra. Jézus mondja, hogy ti pedig így imádkoztatok. És még arra is szeretném fölhívni a figyelmeteket, hogy nincsen benne semmiféle olyan könnyítés, hogy például így mondaná, hogy miképpen mi is megpróbáljuk bocsátani az ellenünk vétkezőknek, vagy majd igyekezni fogunk rá, hogy megbocsássuk, nem. Jézus így mondja, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ez mennyire abszolút megbocsátásról van szó, és mennyire az egész imádságnak szinte a legsúlyosabb jelentőségű részéről van szó, mutatja az is, hogy Jézus utána még külön visszatér az imádságnak erre az egyetlen mondatára. És még külön lelkére köti a tanítványainak, hogy ha pedig meg nem bocsátjátok az ellenetek vétkezőknek az ő vétkeiket, a ti mennyei atyátok sem bocsátja meg a ti vétkeiket. Szóról szóra így mondja Jézus, hallottál. És most kedves testvérek, ezzel az ígével kapcsolatosan itt ezen a mai istentiszteleten gondoljon ki az ellene valaha vétkezőkre. Gondoljon ki ebben a pillanatban az ellene valaha vétkezőkre. Akár egy ember az, akár több ember az, akár egy egész közösség. Most mindenkinek a lelke előtt jelenjen meg annak az arca, aki valaha vétkezett ellen. Vétkezni az ember ellen. Rettenetesen nagy dolog. De így hadd mondjam inkább, hogy vétkezni egymás ellen. Mert legalább annyit vétkezek én mások ellen, amennyit mások vétkeznek én ellenek. Csak ezt nem szoktuk úgy számon tartani, erre már nem szoktunk visszaemlékezni, nagyon hamar elfelejtjük. Ez nem is olyan érdekes a mi számunkra, amit én vétkezek másik ellen. Mindig csak az, amit a másik ember vétkezik én ellen. Azt nagyon is számon tartjuk, és arra nagyon is vissza szoktunk emlékezni. És még évek múlva is emlékeztük, hogy hogyan megbántott, és hogyan megsértett, és milyen rettenetesen bánt velem ez a nyomorult ember. Talán nem is egy, talán több is van. Mindnyájunknak van ilyen. Kivétel nélkül mindnyájunknak van ilyen. Micsoda rettenetes dolgok történnek ezen a földön, testvérek, az egyik ember és a másik ember között. Csak be kellene pillantani a családi életekbe. Csak be kellene pillantani a barátoknak a közösségébe, vagy egy hivatalnak a közösségébe. Hogy meg tudjuk rontani, hogy meg tudjuk keseríteni egymásnak az életét. És milyen rettenetesen meg tudjuk sérteni egymásnak a lelkét, vagy a becsületét. És milyen fájóan rá tudunk lépni a másiknak a tyúk szemére, vagy ami ennél sokkal súlyosabb a szívére. És milyen szörnyű, durva csizmákkal tudunk beletaposni egymás életének a boldogságába. És amikor már késő, amikor már meghaltak a szülők, vagy amikor elvétedik a házasság, vagy a gyermek,
vagy a barát, vagy a testvér, akkor fájdul rá a szívünkre igazán, hogy ó Istenem, mennyit vétkeztem én az apám ellen. Mennyit vétkeztem én a gyermekem ellen, vagy a testvérem ellen, de már késő, már nem lehet jóvá tenni. De sokan voltak már, akik a 10 körmükkel hajlandók lettek volna kikaparni valakit egy sírból, csak hogy jóvá tehetnének még valamit egyszer életükben abból, amit ellene vétkeztek. De már nem lehet. Már késő. Rettenetes az, amit vétkezünk egymás ellen. De maradjunk mostan amellett, hogy akik vétkeznek mi ellenünk, mert Jézus erről beszél, tehát az ellenünk vétkezőkről beszéljünk pillanatnyilag. Olyan természetes dolog az, hogy az ember az ellene vétkezőre megharagszik. Gyűlölettel gondol rá, vagy legalábbis valamilyen apprehenzióval gondol rá, és szidja úton útfélen és csepülik, és minden rosszabb hajlandó elmondani róla, vagy legalábbis gondolni róla. Legjobb esetben levonja róla a konzekvenciát, és elhatárolja magát az ember tőle, eltávolodik tőle, és azt mondja, hogy nem érdekel többé az illető, nem törődöm bele többé. Olyan természetes dolog ez, és olyan természet ellenes dolog az, amit Jézus mond. Hogy tudnék, az ember az ellene vétkezőnek megbocsát. Igen, megbocsát. Mégpedig megbocsát, anélkül, hogy az illető jóvá tett volna valamit abból, amit vétett ellene. Megbocsát, anélkül, hogy amit összetört a szívemben, az újra meggyógyult volna. Megbocsát, anélkül, hogy amit ellopott tőlem, az visszaadta volna. Sőt, anélkül megbocsátani, hogy beismerte volna a vétkét, és az illető bocsánatot kért volna tőlem kérek. Tehát minden jóvátétel nélkül megbocsát. Mert testvérek, a megbocsátás ezt jelenti. Máskülönben nincs megbocsátás, minden más megbocsátás, hazugság, kiegyezés, 50-50%-os kiegyezés. Ha akkor bocsátok meg valakinek, amikor térdre kényszerül előttem, az már nem megbocsátás. Megbocsátani azt jelenti, hogy amíg még vérzik a seb, amit a másik ütött a lelkemben, amíg még sajnod a fájdalom, amit az a másik okozott, akkor törlöm ki a lelkemből az ő vétkét, meg a gondolataimból, meg a tekintetemből, meg a szavaimból, meg az egész magatartásomból kitörlöm. Áthúzom a számláját. Nem tartozik semmivel. Kivetem, kidobom magamból azt a vétket, úgy, hogy még az emléke se maradjon meg többé, és soha többé nem éreztetem azzal a másikkal azt, hogy valaha valamit vétkezett velem szemben. Mintha semmi nem történt volna. Ezt jelenti megbocsátani. De hát lehet így megbocsátani. Létezik ilyen egyáltalán, hogy valaki ennyire abszolút módon megbocsát valakinek? Én nagyon örülnék, testvérek, hogyha mostan bennetek támadt volna ez a kérdés. Azon közben, miközben próbáltam magyarázni, hogy mit jelent megbocsátani. Mert valóban így van. Ahhoz, hogy valaki meg tudjon bocsátani az ellene vétkezőnek, ahhoz előbb benne magában kell valami csodának történnie. A sértettben kell előbb valami csodának történnie. Mert a megbocsátás az mindig csoda. Olyan csoda, amire csak az Isten képes, és senki más rajta kívül. És hogyha egy ember az ellene vétkezőnek igazán szívéből meg tud bocsátani, úgy, ahogy az elég mondottam, minden jóvátétel nélkül, akkor az a legmélyebb értelmében véve soha se az ő erejéből történt, hanem annak valami titka van. Mi csak úgy tudunk megbocsátani, testvérek, az ellenünk vétkezőknek, hogyha bennünk lévő természetes indulatokat, amelyek megtorlásra készen lappanganak a szívünkben,
legyőzte valakit. Legyőzte az Isten. Mert hisz a megbocsátás azt jelenti, hogy leomlanak végre azok a vastag, kemény, gerikói falak, amelyek mögé elbarikádoztuk magunkat a másik emberrel szemben. És amelyek mögött a gondolatainknak és az érzéseinknek az ágyúi állandóan lövésre készen vannak beállítva, rácélozva a másikra, aki megbántott bennünket. Leomlanak ezek a falak. Leomlanak azok a falak, amelyek mögött mi magunk is bekeseredünk, és mi magunk is elnyomorodunk lelkileg, és magányossá válunk. Mert aki nem tud megbocsátani, az benyomorodik, és elkeseredik, és magányossá válik a maga által épített falak mögött. Leomlanak ezek a falak. Ezt jelenti megbocsátani. A jerikói falaknak a leomlása is csoda volt. És ez is csoda. Igazán nem a magam erőfeszítésének az eredménye. Mi magunktól akármilyen humánus gondolkodású és nemes lelkű emberek vagyunk, képtelenek vagyunk megbocsátani. Képtelenek vagyunk rá. Mi csak arra vagyunk képesek, hogy azokat a bizonyos falakat, amelyek elválasztanak bennünket az ellenünk vétkezőktől, még magasabbra emeljük, és még jobban kiszélesítsük, még vastagabbá tegyük, még áthatolhatatlanabbá tegyük. Ezeket a falakat csak az Isten tudja lerombolni. Csak az Isten képes fölrobbantani, ami haragunknak, és ami apprehenziónknak, és ami gyűlöletünknek a bunkereit, úgy, hogy azok aztán tényleg nincsenek történt, nem léteznek történt. Emlékeztek rá, testvérek, hogy István vértanú, akiről a Cselekedetek könyvében szó van, hogyan imádkozott annak idején azokért a nagyon kegyetlen és fogukat csikorgató emberekért, akik őt agyonkövették. Így imádkozott, Uram, ne tulajdoníts nékik ezt a bűnt. Hihetetlen nagy dolog, amikor valaki szívből így tud imádkozni az ellenségét. Azért, aki ellene védkezik. De közvetlenül ezt megelőzően, e szavakat megelőzően tudjátok, mit lehet olvasni, ugyancsak a Cselekedetek könyvében ugyanerről a leírásról? Ez a két tipike szó van ott. Térdre esvén. Térdre esvén. Ez a tippa a megbocsátás. Ahhoz, hogy én meg tudjam bocsátani valakinek, aki én ellenem vétkezem, előbb nekem magamnak térdre kell esni. Előbb nekem magamnak nagyon alázatos és nagyon megtört, és az Istentől a saját bűneimre bocsánatért könyörgő embernek kell lennem. Mert az Istentől kért és kapott bocsánat a titka, az egyetlen titka annak, hogy én is meg tudjak bocsátani az ellenem vétkezőknek. Az a hálás öröm, hogy az Isten nekem megbocsát, nekem, nyomorultak, megbocsát. Minden érdemem nélkül, igazán minden jóvátétel nélkül, tisztán kegyelemből, egyedül a Jézus halálára való tekintettel megbocsát nekem az Isten. Ez a hálás öröm, ez az a talaj, amelyiken a megbocsátásunknak, a másik emberrel szemben való megbocsátásunknak a gyönyörű gyümölcsei megérlelődhetnek. Az Istentől kapott és megélt bocsánat ösztönzi és képesíti a mi szívünket is arra, hogy az is bocsásson meg minden vétket, amit valaha valaki ő ellen szemben elkövetett. Ha valaki már részesült testvérek az Isten bűnbocsátó kegyelmében, és én tudom, hogy vannak itten, akik sokan, akik már részesültek az Isten bűnbocsátó kegyelmében, annak neki magának is meg kell bocsátani a minden vétket, amit valaha valaki ellene elkövetett. Muszáj! Nem is tehet másként. Akár akarja, akár nem. Muszáj neki megbocsátani. Akinek a szívét már megérintette Jézus bűnbocsátó kegyelme, és aki már állt ottan összetörbűnösként a Golgotai kereszt alatt,
és részesült akon a mérhetetlen irgalomban, ami onnét rejá árad, az magából is, abból magából is kisugárzik ugyanez az irgalom. Az maga is árasztja magából szakadatlanul ugyanezt a megbocsátást mindenfelé, mindenki felé. Így mondja Jézus is, bocsáss meg a mi bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk részletünknek. Tehát a kettő tökéletesen összetart, hogy egyik a másik nélkül nem lehet. Mert aki így könyörög, hogy Uram, légy irgalmas nékem, bűnösnek, bocsáss meg az én bűneimet, az nem is tud más tenni, mint hogy szintén megbocsát mindent, amit valaki ő ellene vétkezett. Testvérek, amikor Jézus azt mondja, hogy ti pedig így imádkozzatok, és elmondja ezt az imádságot, akkor tulajdonképpen az történik, hogy behozza a mi imakamránkba az ellenünk vétkezőket is. Mindegyiket. Akárki az, akármit vétett ellenünk, behozza a mi imakamránkba. És úgy behozza a mi imakamránkba, hogy miközben mi imádkozunk, nem vonatkoztathatjuk el magunkat tőlük. Tehát nem mondhatom azt, hogy várjatok csak ellenem vétkezők, én most imádkozom. De majd ha áment mondom, majd akkor elővesznek benneteket. Ilyen nem létezik. Hogy el tudjátok képzelni, hogy ez lehetetlen. Mindazok az emberek, akikre görbén nézel, akikre haraggal gondol, akik valaha megbántottak, akikre aprehendálsz, akiket utálsz, gyűlölsz, megvesz, mindazok az emberek bejönnek a te imakamrádba. Magának, Jézusnak a meghívására. És amikor te odaborulsz az Isten elé, és így könyörögsz, hogy Uram, bocsáss meg nékem, akkor ezek az emberek mind ott állnak mellett. Akkor ezek mind Jézus odaállítja elé ezeket az embereket. Azt a kellemetlen alakot, aki annyi bosszúságot okozott már, meg azt a másikat, aki olyan csúnyán plegykált a múltkor belőle, meg azt a harmadikat, aki olyan rútul becsapott, rászedett, meg azt a negyediket, aki megfúrt, meg azt az ötödiket, meg azt a hatodikat, aki miatt valami bajba keveredtél, ezeket mind odaállítja elé, amikor te imádkozol. Képzeld el így a szituációt. Te imádkozol, magányos, csendes, belső szobádba, titkon ajtódat behajtva, ahogy Jézus mondja, ott állnak körülötted mindazok, akik ellened vétkeztek, mert Jézus meghívta őket, és odaállította el. És most te mit csinálsz? Képzeld el ezt a szituációt, hogy te mit csinálsz? Létezik olyan, hogy te az egyik kezeddel az Isten felé nyúlsz, és azt mondod, hogy Uram, bocsáss meg nékem, és a másik kezeddel torkon ragadod az ellened vétkezőt, és azt mondod, fizess meg, te nyomorult. Hát létezik ilyen. Létezik olyan, hogy valaki imádkozik az Istenhez, és ugyanakkor haragszik valakire az emberek között. Létezik ilyen. Létezik olyan, hogy egy ember azt mondja az Istennek, hogy Uram, és azt mondja bármelyik másik embernek, hogy te nyomorul. Nem, atyám fiai, ilyen nem létezik. Jézus azt mondja, hogy az Istenhez való viszonyunk és az embertársainkhoz való viszonyunk harmóniában kell, hogy legyenek egymással. Bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. A megbocsátás készsége nem az imádság meghallgatásának a feltétele, hanem egyáltalán az imádság lehetőségének a feltétele. Úgy, hogy a megbocsátási készség nélkül, az atyád fiával való kiengesztelődés nélkül és megbékélés nélkül nem lehet imádkozni. Nem létezik, mert hazugság az imádság. Azt a haragot, azt az aprehenziót, azt a gyűlöletet, azt a megbántottsági érzést, a
ami bárkivel szemben ott él a lelkedbe, ki nem veted, nem tudsz imádkozni, és addig nem tudsz imádkozni, amíg ki nem veted. Mert ilyen nincs, lehetetlen, fizikailag és lelkileg is lehetetlen. Elképzelhető egyáltalán az, hogy az Isten felé nyújtja a kezünk akkor, hogyha te vonakodsz a te kezedet nyújtani a te atyád fia felé, akire haragszik, elképzelhető. Testvér, itt vagy a templomban. Akarsz te itten zsoltárt énekelni Isten dicsőségére? Akarsz te itt egyáltalán Istennel szóba állni? Akarsz te itt a persejbe Isten dicsőségére valamit adni? Akarsz te úrvacsorát venni? Kérve kérlek, ne tedd, ami egyetlen egy olyan ember van, akivel még nem békéltél meg szívedben, ne tedd. Ha én a lelketekbe látnék, én nem adnék úrvacsorát annak, aki minden vélt vagy valóságos sérelmet a teljes megbékélés szellemében föl nem számolt az ő atya fiába. Én nem látok a szívetekbe, de az Isten vele lát. És az Isten azt mondja, hagyd ott az oltár előtt a te ajándékodat, és menj el, és előtt békél meg a te atyád fiába. Mert addig nem kell az Istennek a te ajándékod, és a te áldozatod, és a te dicséretmondásod, nem kell. Sőt, addig utálatos az Isten előtt. Oda akarsz te járulni a Golgotához, és részesülni akarsz, testvérem, részesülni akarsz Jézus bűnbocsátó vérének és bűntisztító vérének a kegyelmében, erejében. Visszatült az Isten, ha meg nem bocsátasz az ellened vétkezőknek. Mert mindenki, aki a szíve teljességéből meg nem bocsát, minden ellene elkövetett vétket, önmagát zárja ki az Isten bűnbocsátó kegyelmétől. Aki nem ad bocsánatot a másik embernek, az nem kap bocsánatot az Istentől. Szóra így mondja Jézus, ha meg nem bocsátjátok az embereknek az ő vétkeiket, aki mennyei atyátok se bocsátja meg a ti bűneit. Testvérek, ne késlekedjünk tehát. Mindnyájunknak van még valahol egy olyan ismerőse, olyan embere, akivel szemben még elintézetlen ügye van, akinek még talán nem tudott igazán a szíve szerint megbocsátani. Tegye meg most. Tegye meg ma. Írd meg még ma azt a levelet. Azt mondja Jézus, légy jó akarója a te ellenségednek. Hamar, amíg még nem késő, hamar. Bár úgy áldaná meg Isten ezt a mai Isten tiszteletünket, hogy minden lelki csomó föloldódnék most itt mindnyájunknak a lelkében egymás ellen. És mindenkivel szemben. Mert tudjátok a testvérek, hogy az ilyen föl nem oldódott lelki csomó, az egész gyülekezet imádságát megakadályozza. És az egész gyülekezet lelki további épülését és megerősödését megtátolja. És útjába áll az Isten szent lelke szabad áradásának. Isten az ő egyszülött fiát áldozta föl azért, hogy megbocsáthasson nekünk. Nekünk csak a gőgünket, az úgynevezett igazunkat, a jogunkat, tehát az énünket kell föláldozni azért, hogy mi is megbocsáthassunk az ellenünk vétkezőknek. Tehát eredj el, és eléd békéli meg azzal, aki vétkezett ellen. Vagy aki az apád ellen vétkezett, és azért haragszol rá. Vagy aki a gyermeked ellen vétkezett, és azért haragszol rá.
vagy aki az egyházak ellen vétkezett, és azért haragszol rá. Eredj el, és előtt békézzek be. És azután, de igazán csak az után mondjad, Uram, bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőket. Mert akkor